Mennyi ideig veszt itt? Hát mondom 5 perc. Na itt vannak a picikék. Ezeket ad. Mondom, azt mozgatják, így most háton vannak. Hol az oldója? Hát nem tudom. Ennek itt. Ennek nem tudom. Hozzatok két Ja, ennek itt van. Két szacsor izénél fogva, innen fogok raggat egy izébe. Nem vett ki belőle szerintem. Hogy?